Szentély északi homlokzat, 8-as ablak. A csúcsivet lezártuk, hogy ne fújjon be a szél, ott meg is állt, az rendben van. Itt erős húzat van, ha oda befújok, ott látszik is, hogy de kamerázom, ha rá tudok élesíteni. Erősen fúj itt a szél. Azt teszem, hogy háromszögben elzárom. Ez egy teljesen lógó ablak, visszatapasztja az oltárt, és acélmerevítőket teszünk, hogy a következőkben ne essen be. Ugyanez vonatkozik a felsőre, acélmerevítő és visszatapasztani, közepét pedig egy üveg lappal és rápréselt sziloplaszttal el fogjuk tömni. Nagy gond van a láncsablakok, ez a 2-es, a 8-2-es, kifele hajolt, ennél nagyobb a gond a 8-1-esnél, amelyik kifele hajolt és hiányoznak, teljesen szétugrott, és vissza is kell húzni, és le is kell tapasztani, mert a szél dől be, kívül nincs védőüveg, ki lehet látni ott a drótkerítés a külső részén. Se üveg, semmi, ezt vissza kell húzni, talán még forrasztani is kellene, visszaigazítani, nehéz lesz.